Jó reggelt kívánok a VOD nézőknek is, és akkor kezdjük a hírekkel. Úgy néz ki, hogy a japán yen egyelőre ugye 17 éves mélyponton van, és ugye a 152-es szintet fogja itt tesztelgetni. Az elmúlt időszakban ugye fölröppentek hírek, mikor elkezdett gyengülni ugye a japán yen, hogy valószínűleg a japán kormány be fog avatkozni, de nincsenek akkora, úgymond készletei ugye a japán jegybanknak és a japán kormánynak arra, hogy nagyon komolyan egyébként be tudjon avatkozni a jennek a megmentésébe, hiszen az a baj, hogy a yen, illetve maga a jegybanknak és a japán kormánynak nagyjából annyi tartaléka van, hogy 2 napra tudja, hogyha valamilyen nagyobb, komolyabb kiesés van, akkor 2 napra tudja megfinanszírozni az országnak a gazdaságát. Ezt viszont nem használhatja el arra csak, hogy ugye megmentse a japán jent, és ugye itt a tavalyi év végére mondtak ilyen 157-es szintet, az nem nagyon jött be. Egyelőre felé kezdtünk el csúszni, de még mindig nem abba az irányba. Mégis az előbb rosszul mondtam, 34 éves mélyponton van, és ugye 17 éve először ugye tett kamatemelést a japán jegybank, de nem eleget, és sokan azt mondják, hogy ugye most mindenki elkezdett fogadni ugye az aranyra, ezüstre, bitcoinra, kriptókra és minden másra. Valószínűleg ugye jelen pillanatban ez még tovább fog esni, és nem akar senki egyébként japán jent vásárolni, amely miatt egy borzasztó nagy túlkínálat kezd kialakulni a piacon, és egyelőre úgy néz ki, hogy, és közben ugye erősödik a dollár is, egyelőre úgy néz ki, hogy nem nagyon tudnak ezzel mit csinálni. Valószínűleg itt most próbálkozik majd valamit csinálni, vagy valahogy tompítani egyébként ezt a japán jegybank, és maga egy újabb kamatemeléssel valószínűsíthető, illetve maga a japán kormány, ami nagyon fontos, hogy ugye maga a japán yen az a jobban kereskedett valuta, tehát ugye ott nagyon nagy a likviditás is folyamatosan megy, ugye nagyon sok párban, ugye akár dollárral, akár euróval szemben ugye szokták kereskedni, de ugye ez a legjobban trédelt egyébként valuta, így egyelőre nem nagyon fog maga a volumen csökkenni, sőt ugye egyre nagyobb egyébként a kontraktusoknak a száma, amik sortolják, ugye ez most múlt héten 148.388 kontraktussal bővült, és egyre jobban arra mennek sokan, hogy sortolják egyébként a japán yen, miközben a japán gazdaság nagyon-nagyon erősen jön föl, és ugye a japánoknál az infláció az most fog majd komolyabban beütni. Na és akkor beszéljünk egyébként az AI boomról, és ha már itt vagyunk Japánnál, akkor érdemes megemlíteni a TOA Corporation, aki egyébként nagyon fontos szereplője a chip piacnak. Ugye magáról a TOA Corporationről nem nagyon hallottunk, csak akik jobban benne vannak a chipgyártásban, és maga a chipgyártás 2/3-áért felel a TOA Corporation, akik egyébként a chipek tokozásáért felelős, azért, hogy ugye ne érje őket por, ne érje őket pára és az egyéb dolgok, és így be tudják építeni, amikor legyártották a chipet, ugye rá tudják építeni ezt a különböző videokártyákra, például az Nvidia-nál, hogy ugye ezek a gépek, ez a gyártás technológia, ez meg tudjon maradni úgy eredeti állapotában, ebben segít ugye a TOA Corporation, és akkor aztán ugye rákerülnek a megfelelő csipek, ugye a nyákra, és a többi, és a többi. De ahhoz, hogy ezek védve legyenek, és ne érjék külső fizikai, nem is fizikai behatások, hanem maga környezeti behatások, inkább így mondanám, ahhoz kell az ő technológiája. Ugye az elmúlt 1 évben 5-szörösére nőtt a chipgyártónak az értéke, és a következő években a TOA Corporation szeretne nagyon-nagyon sokat bővülni. Egyébként 1979-ben alapították Kiotóban ezt a céget, és a következő években nagyon komoly beruházás szeretne, amely azt szeretné, hogyha legalább ugye az éves bevételét a következő 10 évben ugye megduplázná. És ugye nagyon komolyan ott van, hiszen nélkülük nincsen chipgyártás, nélkülük ugye, vagy legalábbis nehezebben van chipgyártás, és nélkülük egyébként nincs lehetőség arra, hogy az AI fejlődjön. És hogyha már itt vagyunk ugye az AI-nál, akkor ami nagyon-nagyon fontos, hogy az elmúlt hetekben, hónapokban egyre több ilyen eljárás kezdődött az AI cégekkel szemben, ugye a legerősebb talán ugye a ChatGPT, és
a Timesnak a pere, ahol beperelték azzal New Yorkban egyébként a ChatGPT-t, hogy maga az OpenAI ellopta azokat a cikkeket, amelyek a New York Times-ban megjelentek. És ezáltal, hogy ezeket ellopták a cikkeket, néha a chatbot ugye ezt vissza is tudja teljes mértékben adni bizonyos témákban. Tehát, mert ugye itt van egy nagyon érdekes vita, és ugye ez a vita, hát most már lassan másfél éve tart. Gondold el, hogy mit tudom én, Denis Villeneuve lát néhány képet, mondjuk mielőtt a Dűnét elkezdik forgatni, megtervezik a látványát, stb. Lát néhány független alkotónak képeit, amely esetleg a Dűne világában, vagy a science fiction témában készült. És abból ő megihletődik, majd ugye azzal együtt találják ki a Dűnének mondjuk a látványtervét. Ugye a kérdés az, hogy akkor ebben az esetben lopott, vagy inspirálódott. Mert amikor valami hasonlót, vagy az alapján inspirálva hozunk létre valami újat, akkor azt úgy lopásnak nagyon nehéz nevezni. Viszont ebben az esetben ugye a ChatGPT-ben van egy hiba, amelyre ugye maga Sam Altman is hivatkozik, hogy újra tudja kreálni azokat a cikkeket, amelyekből tréningezték szó szerint. Na itt már ugye a lopás kérdése felmerül, és aztán nagyon sok jogász ezzel kapcsolatosan ugye próbálja ezt az egész dolgot hát megtalálni, hogy hogyan is lehet ezt megfogni az egyik oldalról, illetve hogyan nem lehet megfogni a másik oldalról. Ugye maga a fair use, ami az Egyesült Államokban egy nagyon komoly dolog, és ugye főként a komédiára vonatkozik, tehát hogyha például mondjuk Radics Peti csinál egy videót az Egyesült Államokban, ahol mit tudom én, mondjuk a Süsű a sárkányt újra szinkronizálja, akkor az egy fair use alá esik, tehát ott a YouTube nem szedi le, mert a helyi szabályok szerint nem szedheti le, mert ugye ez egy új terméket hoz, vagy egy új szórakoztatási célt hoz létre, és ugye nem tehát ugye inkább ugye az egészre megy rá erre ez az egész dolog, tehát hogy nem apróságokra, hanem ugye az egészre, és hogy ebből egy új nem új szolgáltatás, hanem egy új tartalom jön létre. És emiatt ugye ezt nem szokták basztatni. Más országokban ez nem így van, és nagyon szigorúan nézik egyébként más tartalmaknak a használatát. Tehát, hogyha te mondjuk kivágsz egy YouTube videóból egy klippet, és belerakod a saját videódba, és a te országodban nincsen esetleg ilyen törvény, akkor ugye az nagyon fontos, hogy nem tudod, vagy ugye a YouTube le tudja ezt venni, mert azt mondja, hogy hát te elloptad, és nem az van, hogy egy új terméket állítottál belőle, egy új tartalmat állítottál belőle elő, hanem az van, hogy elloptad valakiét, és ezáltal ugye copyright claimet raknak rá, és akkor letiltják a videót, vagy ideiglenesen mondjuk nem tudsz bevételt szerezni belőle, bla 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 bla, és akkor ugye hát ez a történet. És akkor ugye itt maga ez a vitának a tárgya, hogy vajon ez fair use volt, vagy nem fair use, mert az, hogyha például a Google-nél az összes könyvet, ugye erre hivatkozik a jogász, a Google könyvtárában lévő összes könyvet ugye mint tanulási modellt használják, akkor maga a tanulási modell az egy fair use-nak minősül ebben az esetben, hiszen nem egyes könyveket emelnek ki, vagy azt adják vissza, hanem az egésznek ugye az egésznek ugye a tartalmát. Csak ebben az esetben, amikor a New York Times-nál ugye visszaad konkrétan cikkeket, az egy nagy hiba, és ott ugye meg lehet vádolni azzal az OpenAI-t, illetve a ChatGPT-t, hogy lopáson vannak. Hiszen, hogyha az összes cikket nézzük, akkor az egy fair use, és maga a tanítási modellek egyébként fair use alá esnek. Ugye ezzel kapcsolatosan ugye nagyon sok cég, illetve személy próbált meg, szerző próbált meg ugye hát pereket indítani, illetve indítottak is kisebb-nagyobb cégek ellen, és ugye mindenki próbálja most ugye maga igazát ezzel kapcsolatosan bebizonyítani, hogy hát igen, ellopták az én szellemi termékeimet, és a többi, és a többi. Én azt gondolom, hogyha valaki fölrak valamit az internetre, és most egy kicsit kanyarodjunk el itt a szerzői mi egymástól, nagyon fontos, hogy az interneten nagyon sok mindent le lehet lopni, tehát hogy rengeteg mindent. És nem csak a filmekről beszélek, zenékről beszélek, hanem képekről is, meg stb. Tehát ma én azt gondolom, hogy ellopjál idézőjelbe, vagy megszerezzél úgy jogtalanul képeket, hogy az nem a tied, az meg szövegeket, meg stb. Arra borzasztóan nagy lehetőség tár van jelenleg ma az interneten. Ez nem azt jelenti, hogy ez így jó és helyes, de hogy
ezeket a cégeket, ugye, vagy ezeket az személyeket ugye próbálják üldözni, de hát nem nagyon sikerül. Itt viszont vannak cégek, amelyek azokat a tartalmakat használták föl, amelyek ugye az interneten felelhetőek. Ugye múlt héten a YouTube-nak a vezetője elkezdte támadni ugye az OpenAI-t és a Sorát, hogy hát valószínűleg rengeteget loptak ugye a YouTube videókból. Ez is egy kérdés, ugye, hogy megnéz a Sora egy videót a YouTube-on. És a YouTube videóból ugye képzi magát, ugye képek, beállítások, fények, és a többi tekintetében. Ez esetben lopás, vagy nem lopás. Miközben, ugye, a Google által használt mesterséges intelligenciát szintén ugyanebből képzik, amikor a Google csinálja ezt, akkor az nem lopás. Amikor ugye azt a Sora csinálja, akkor az lopás. És itt van ugye a kettőség, mert ugye az én tartalmam, az én platformomon van, ezért ugye, mert ugye elkezdték azt mondani, hogy hát most szegény tartalomgyártókkal mi lesz, és hogy így el fogják venni a munkájukat, stb. Miközben a Google ugyanezt csinálja a saját platformján, ugyanúgy a tartalomgyártóknak az anyagait veszi el, és abból képzi a saját mesterséges intelligenciát, ugye videógyártásra, de ugye, amikor más cég csinálja ugyanezt, az már nem legális, hiszen ugye hát ők nem a céghez tartoznak. Szóval az a baj, hogy itt nem arra figyelnek egyébként nagyon sokan, hogy mi a törvényes, és hogy mi az a közjó, amely mindenkinek ugye megfelelően hát tudna ebből hasznot húzni, idézőjelbe, akár személyes szinten, akár ugye anyagi szinten, hanem azt nézik ugye a cégek, hogy hogyan tudják a másikat úgy megtiporni, hogy egyébként az ő terméküket használ, és nem a fejlődést nézik. És ilyen szempontból én azt gondolom, hogy Sam Altman borzasztóan nagyvonalú és nagyon jó fej, hiszen azt mondta, hogy kilökhetnék most az újabb ChatGPT-t, kilökhetnék most a Sorát, kilökhetnék most a zene generáló dolgokat, de hagynak időt a hatóságoknak, hogy alkossák meg a törvényeiket, hagynak időt, és szeretnének párbeszédet folytatni a művészekkel, hogy úgy kreáljanak ilyen eszközöket, hogy ezek az eszközök ne vegyék el embereknek a munkahelyét, és hogy legyen ideje mindenkinek alkalmazkodni ehhez. Tehát emiatt én azt gondolom, hogy nagyon ügyesen és nagyon okosan csinálja ezt, de végtelenül korrekt. Míg ugye ugyanez a Google-nél nem mondható el, és vagy a többi cégnél nem mondható el, mert ott mindenki ugye az elsőségre hajt, és a többi, miközben azért Sam Altman próbálja az OpenAI-t egy olyan hát vizen terelgetni, hogy azért ne fájjon mindenkinek, és azért mindenkinek valamilyen szinten legyen beleszólása ebbe a dologba, amit én nagyon korrekt dolognak tartok. Na, és hogyha már itt tartunk az AI-nál, ugye a Wall Street próbálja megtalálni a következő nagy cégeket, amelyekbe bele lehet fektetni. És ezzel a cikkel, amikor ez szembe jött velem, azonnal az jutott eszembe, ami 2021. februárjában volt, aki még emlékszik arra, hogy ugye a reddites srácok elkezdték tolni ugye akkor a GameStopot, meg egy csomó más ilyen nagyon komoly, hát valamik értéktelen részvényt, és ebből kifolyólag ugye akkor elkezdtek pont ugyanezek a nagy cégek, ugye akár a Goldman Sachs, akár a JP Morgan, elkezdett, vagy akár a Morgan Stanley olyan szakköröket idézőjelbe hirdetni, vagy olyan állásokat hirdetni, ahol az volt, hogy olyan embereket keresnek, akik ismerik a Redditet, és nagyon komolyan ott vannak a közösségi média információ gyűjtésében, és ismerik ezeket a fórumokat, ott vannak bennük, tudnak adatokat szolgáltatni nekik, bla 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 bla. Tehát amikor a nagy cégek elkezdenek erre menni, illetve próbálnak ebbe az irányba elég erősen ugye menni, és akkor ezt el is mondják, akkor én valahogy úgy érzem mindig, hogy ők mindig azt jelzik, hogy valahol itt ennek a rallinak vége van. Tehát, hogy jelen pillanatban nem mondom azt, hogy az AI rallinak magának úgy az egészben vége van, de lehet, hogy a tőzsdén most egy kis pihenőre fog ez a dolog menni, mert hogy amikor ennyire ráfeszülnek ezek a nagy cégek erre, és ugye nagyon komolyan megjelennek ezekről újságcégek, akkor valahogy, minthogyha úgy véget érne ez a rally. Jó? Tehát, hogy érdemes azért ezt figyelembe venni. Nem mondom, hogy így van, csak ez már ilyen figyelmeztető jel, amikor ennyire ráfeszülnek ezekre a dolgokra, és ugye ami nagyon-nagyon fontos, hogy nyilvánvalóan, hogyha megnézzük magát az AI rallyt, akkor tökéletesen mutatja azt, ami mondjuk 2021 már, hát ilyen
január, február, márciusában volt, amikor ugye a piacok így kilőttek, és ugye ez a legveszélyesebb, amikor már szinte függőlegesen van az árfolyam, mert hogy akkor nem nagyon tudod meghatározni, hogy az meddig fog menni, az menni fog valameddig, de aztán egyik pillanatról másikra összeszakad, ahogy összeszakadtak akkor az árfolyamok, és összetört minden, jó? Tehát, hogy erre azért figyeljünk, én inkább azért hoztam ezt a cikket, hogy lehet, hogy most már elkezdett lassulni ez a dolog, sőt, akár előfordulhat, hogy itt most lesz egy kisebb-nagyobb korrekció is. Na, ami még érdekes, hogy a Boeingnél egy újabb probléma volt a hétvégén, és az egyik szárny, ilyen terelő, az, vagy flap, ugye, ami az beszorult, és emiatt ugye maga a Southwest Airlines elkezdett egy vizsgálatot, amelyet egyébként a Szövetségi Légügyi Hivatal is vizsgál, és ez egy Boeing 737-800-as gépnél történt, úgyhogy most, amiről beszéltünk szintén múlt héten, azelőtti héten, a Boeinget nagyítóval nézik mindenhol, és minden apró, mert hogy ez, ha megtörtént volna egy évvel ezelőtt, nem lett volna belőle újságcikk, senkit nem érdekelt volna. De itt, hogyha most a Boeingről lepattan a festék valahol, akkor jön a Szövetségi Légügyi Hivatal, és azonnal elkezdi nagyítóval nézni, hogy vajon mit basztak el a gyárba. Tehát annyira górcső alá került egyébként maga a Boeing, hogy minden egyes hibáját, minden egyes dolgát elkezdik ugye ebbe az irányba nézni, és azt gondolom, hogy brutálisan hát egy kicsit túl van lihegve ez a dolog, mert nyilván van probléma itt, de előfordulhatnak ugye sima karbantartási hibák, vagy sima olyan dolgok, amelyeket nem csináltak meg kellett volna csinálni, vagy mit tudom én, hibás volt az alkatrész, rossz az öntvény, stb., amiről mondjuk kurvára nem tehet esetleg a Boeing, és emiatt ugye most tényleg minden szinten elkezdik bádolni a Boeinget minden dologgal. Most már kicsit kezdik ezt túllihegni, de értem egyébként, mert nyilvánvalóan kell, de tényleg most már olyan, hogy lepattan a festék a Boeingről, és akkor hát itt a Boeing az megint nagyot hibázott. Tudjuk nagyon jól, hogy hibázott, szeretnénk azt látni, hogy biztonságos lesz újra a légiközlekedés, és megoldják ezt a problémát, de ezzel, hogy újabb és újabb erőforrásokat basznak el arra, hogy minden egyes ilyen apró szar Boeing dolgot megcsinálnak, vagy megnéznek, hogy most úristen mi történt, ki mit baszott el, valahogy azt érzem, hogy megint a lényegről maradunk le, hogy megint szétaprózza magát ugye a hivatal, és valahogy nem a problémára koncentrálunk, mert tudjuk, hogy probléma van a gépekkel, most azt kéne megnézni, hogy hogyan tudnánk ezt rendbe rakni normálisan, és hogyan tudna Boeing együtt működni, nem pedig ilyen mindenféle bizbasz miatt ugye egyből nekiugrani a Boeingnek. Na, és akkor ami érdekes, hogy közel lehet a $100 olajár, ugye jelen pillanatban maga az olaj ilyen $85-86 környékén van. Nagyon fontos, hogy többfajta olajár szint van, illetve kereskedési ticker van, amivel mennek, ugye van a West Texas, a crude, akkor van ázsiai, van közel-keleti, stb. Tehát ugye ezek az árak eltérhetnek akár 3-4-5 dollárral is egymáshoz képest. Itt most általában ugye a VTI-hoz szokták nézni ezt, nagyon fontos, jó, tehát, hogy itt azért vannak eltérések, mert mondjuk Ázsiában teljesen más szinten megy az olaj, vagy teljesen más áron megy, mondjuk, mint az Egyesült Államokban, vagy Európában. Attól függően ki honnan veszi, ki mennyiért, vagy melyik országból veszik, milyen üzleti kapcsolat van, mennyit vesznek, mennyi kedvezményt kapnak rá, bla bla bla. Ugye Oroszországban volt, amikor $70 volt, vagy $60 volt, nem, hogy volt 70, valamennyi volt az olaj, akkor Oroszországban $35 vettük mi is egyébként az olajat, vagy legalábbis úgy néz ki, hogy papíron annyiért vettük, tehát, hogy $35 jött hordonként. Jó, tehát, hogy ez nagyon-nagyon eltérő lehet, ez ugye általánosságról beszél. Ugye itt most ugye magát az izraeli konfliktust hozza föl, illetve azt, hogy az elmúlt napokban úgy döntött Mexikó, aki egyébként nagyon komolyan beszállítója Amerikának, hogy visszaveszi azokat a szerződéseket, amelyeket korábban megkötöttek, és úgy döntöttek, hogy egy picit visszafogják az olajtermelést, és illetve hát az olaj eladást, ugye a Pemex, amelyik egy nemzeti cég. Maga
Az OPEC, illetve az OPEC Plus ugye amellett döntött nagyon sok országban, ugye olajtermelő országban, hogy elkezdik visszavágni a termelést napi 1 millió hordóval. Ugye ezzel kapcsolatban egyébként Irak is úgy döntött, hogy beszáll, és ők is egyébként márciusban 1 millió hordóval csökkentették a kitermelést. Tehát ugye az olajra nincs nagyobb igény, mondjuk, mint 5 hónappal ezelőtt volt, csak ugye az OPEC folyamatosan visszavágja ezeket a szinteket, és mindezt úgy tudja megtenni, hogy ugye semmilyen következménye nincsen. Egyébként az olajnak szerintem nagyjából az ára, ami fair lenne, az nagyjából ilyen, hát 50-60 dollár között lenne. Most 85-86 dollár környékén van, tehát bőségesen túl van árazva. Ez ugye nagyon erős inflációgeneráló hatású, nagyon erős, hát mondjuk úgy, hogy geopolitikai probléma generáló hatású, hiszen ugye ezekkel az országokkal, akik ugye hát vásárolnak, ugye Kína, Oroszország, aki ad és vesz is nyilván olajat, aztán ugye Kína, aki szintén ad és vesz is olajat, és ott van az Egyesült Államok, aki szintén ad és vesz is olajat. Ugye itt nagy komoly geopolitikai problémákat okoz ez, hiszen ugye a gazdaságok ezek alapján működik, hiszen nyilvánvalóan rengeteg olajat használnak, ugye a napi akár hajózásban, akár szállítmányozásban, akár ugye az erőműveknél, és hát ugye más fosszilis tüzelőanyagoknak szállításánál is, és emiatt ugye ezeknek az ára folyamatosan emelkedik. Ez ugye meglátszik az előállított, vagy akár a szállított termékek árában, vagy akár ugye az elektromos áramnak az árában, akár a víznek az árában, mert mondjuk működtetni kell az átemelő szivattyúkat, stb. Tehát mindennek az árában meglátszódik a magas olajár, és ezáltal ugye ez inflációt generál napi szinten. Hogyha ez lejjebb tudna jönni, az inflációval sokkal hatékonyabban tudnánk egyébként ugye felvenni a harcot, mert ha lenne mondjuk 40-50, hát ha nem is 40-50, de mondjuk egy ilyen 30-40%-kal lejjebb lenne az olajnak az ára, ahol nagyjából kéne lenni, akkor sokkal könnyebb lenne az élet. De ugye ezek az országok nem engedik, ugye elsőként Szaúd-Arábia az, aki a legnagyobb ludas ebben, hiszen ő az, aki lázítja folyamatosan, ugye Oroszországgal együtt az OPEC plusz országokat, hogy vegyék lejjebb ugye a termelést, és hogyha nem hajlandók, akkor inkább ugye Szaúd-Arábia a saját készleteikből elkezdi lejjebb venni. Ugye ez azért nem jó, mert borzasztóan egy irányú idézőjelbe a piac, és most jelenleg ugye az van, hogy minél magasabbra emeljék. Tehát körülbelül egy ilyen 100-110 dollár lehet, én azt gondolom a cél, főleg, hogyha Kína itt az elkövetkezendő hónapokban jobban belendül, simán lehet 110 dollár egy hordóolaj, ami nálunk ilyen 800-900 forintos üzemanyag árat is jelenthet, akkor aztán mindenki megbaszhatja a 3-4%-os inflációját, ami papíron van a KSH szerint, mert a kútnál az nem lesz, meg ugye amikor elmész a boltba, akkor sem az lesz, hogy hát csak 3-4% lesz, mert ugye az előző időszakhoz képest nézik. Itt az inflációnak borzasztó nagy szerepe van abban, illetve az olajnak abban, hogy elszabaduljon az infláció, és maga a Fed is ezt mondja egyébként, illetve az egyik ilyen Fed kormányzó Bowman, hogy lehet, hogy a kamatemelés idén nem is egy alternatíva, és múlt héten ebből hatalmas nagy botrány volt a piacon, csütörtökön kijött ezzel kapcsolatban egy szintén nyilatkozat, amely azt mondta, hogy lehet, hogy idén nem is 3 kamatcsökkentés, lehet, hogy 1 lesz, de lehet, hogy 1 se lesz. Itt meg már nem is kamatcsökkentés, hanem kamat emelésről beszél, amely egyébként azt mondja nekünk, hogy az inflációt idén nem sikerül legyőzni az Egyesült Államokba, ezáltal ugye a piacok össze fognak törni, mert mindenki ugye elkezdett arra számítani, hogy itt júniusban lesz kamatemelés. Azok, akik korábban arra fogadtak, ugye hétvégén olvastam kamatemelésre, és ugye már arra tették meg a tétjeiket, elkezdték hedgelni ugye ezeket a befektetéseiket, tehát a másik oldalon arra számítanak, vagy arra kezdtek el fogadni, hogy valószínűleg nem lesz kamatemelés, és ugye elkezdett ennek az esélye is folyamatosan növekedni, emiatt volt ugye, hogy a Nasdaq, a Dow Jones ilyen 300-500 pontot esett 1-2 óra alatt, és ugye elkezdett beborulni csütörtökön az egész tőzsde. Ugyanez valószínűleg folytatódni fog ezen a héten is, mert próbálja ezt a piac megemészteni, és ma én nem számítok olyan nagyon erős hétfőre, és ugye hát a hét az arról fog szólni, hogy megpróbálja ezt a piac megemészteni, hogy lehet, hogy idén nem is lesz kamatcsökkentés, mert az infláció az folyamatosan növekszik, bár ugye Jerome Powell próbálja megnyugtatni a piacokat, de
az adatok ott vannak, hogy egyébként az infláció emelkedik, ugye a foglalkoztatottság emelkedik, tehát ugye minden megy tovább a régi úton, csak próbálunk úgy csinálni, mintha ez nem történne meg, és azért emlékezzünk, hogy Jerome Powell 2 évvel ezelőtt azt mondta, hogy 2,5 évvel ezelőtt azt mondta, hogy igaz, hogy hát probléma van az ellátási láncokkal, és emiatt van infláció, és nem kell kamatemelés, majd mikor újra megválasztották, akkor az első dolguk az volt, hogy lett kamatemelés, úgyhogy azért, amit mond néha, azért elég erős fenntartásokkal kell kezelni, és én is azt érzem, hogy itt elég komoly csúsztatások vannak szerintem, és ezt sokszor láttuk a Fednél, hogy amikor egyébként maga a New York-i Fed nem akar egy nagyon komoly álláspontot képviselni, hanem mert hogy akkor félnek, hogy beszarnak a piacok, hanem akkor a többi FOMC tagnál próbálják ezt, ugye más államok fedjeinél próbálják ezt meg így lehozni, vagy úgy tűnik, mint a lehozni. Ez egy kicsit ilyen összeesküvés elmélet, hogy te kotyogd már ki azt, hogy szerintünk ez lenne a jó, vagy szerinted ez lenne a jó, mert ez a mi igazi álláspontunk, de mi ezt nem mondhatjuk, mert akkor összedől a piac, viszont mondta azt, hogy mondd, hogy bankrablás a te hangod mélyebb, ugye, hogy ez egy rablás. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy inkább ez a Fedtől jön, Jerome Powell-től jön, csak ő ezt nem mondhatja ki, és ezért szoktak ilyen oldalt kiszivárgások lenni, hogy igen, hát lehet, hogy mégsem. Tehát próbálják a piacot előkészíteni, csak hogyha ezt ő mondaná ki, az sokkal súlyosabb lenne, és akkor nem 300-500 pontot esne a Dow Jones, hanem annál sokkal-sokkal többet, és akkor nagyon komoly pánikba lennének. Viszont ha így elkezdik előkészíteni ezt a dolgot, akkor az emberek ugye mentálisan fölkészülnek, és amikor ő ki fogja ezt mondani, addigra ezt már szép lassan, nyugodtan beáraszta a piac, és akkor talán nem lesz akkora esés. Úgyhogy erre azt gondolom, hogy föl kell készülnünk, mert ez mint hogyha azt kezdeni elsugolni itt az elmúlt napokban. Na, és akkor picit beszéljünk az aranyról, amely ugye megint elkezdett nőni, és most már $2300 környékén van. Ugye beszéltük azt, hogy nagyon komolyan elkezdett az elmúlt hetekben, hónapokban följönni az aranynak az ára, és idére ugye $2500 is elkezdtek jósolni ezzel kapcsolatosan, amely nagyon fontos, hogy maga a jegybankok vásárolják az aranyat, illetve Kínában a befektetők, mert egyre inkább abba az irányba mennek, hogy hát a lakás az nem lehet befektetés, mert hogy hát hiába fizetem be az előleget, meg veszem fel a bankhitelt, az életben nem fog megépülni ez a lakás. Ugye nagyon sokan jártak így, és a kínai kormány ezzel kapcsolatosan még hát nagyon el van maradva, hogy itt nem akarok hazudni, talán 4-5 millió lakás az, ami nem épült meg, de talán lehet, hogy kicsit kevesebb. Az, amit ugye, hát fölvették rá hitelt, befizették rá az előleget, csak a lakást nincs ott, és ugye ez egy nagyon nagy problémát jelent ugye a kínai építőiparnak, meg hát ugye magának a befektetéseknek, és emiatt ugye elkezdtek a kínaiak átmenni aranyba, amely egyelőre ugye egész generációkat kezd el megragadni, a fiataloktól az időseken át szinte mindenkiig. Ami probléma az, hogy borzasztóan erősen hamisítják Kínában az aranyat. Ugye az úgynevezett ilyen aranybabok, vagy ilyen kávés szemek azok, amik nagyon-nagyon népszerűek, de ugye már a Redditen is elkezdett egy nagyon komoly kultusza kialakulni az arany vásárlásnak, ugye van, akik ugye érméket vásárolnak, van, akik ugye ilyen kisebb aranyrudakat vásárolnak, és a többi, és a többi. Tehát ugye nem csak nemzeti bank szinten kezdett el ez megindulni, hanem egyébként személy szinten is, és a nagy aranyvásárlás, ugye nagyon sok szakértő nem nagyon érti, hogy mi történik valójában, mert hogy ez azt jelenti számunkra, amikor az aranyára elkezd fölmenni, hogy itt valami kurva nagy probléma lesz a gazdaságban, hiszen mit csinálnak az emberek? Próbálják érték megőrizni a pénzüknek az értékét. Tehát a befektetésekből átmegy egy olyan befektetésbe, egy értékérzőbe, ami ugyan nem fog nagyobb hasznot hajtani, hiszen ahogy Warren Buffett is mondta, egy rúd arany, az csak egy rúd arany. Tehát egy év múlva abban nem lesz 2 rúd arany, vagy 10 év múlva, az akkor is egy rúd arany lesz. A kérdés az ára lesz neki egyébként, amely spekuláción alapul. Ugye itt az egyik áremelő tényező az egyértelműen az amerikai dollárnak az erősödése az elmúlt hónapokban. A másik ugye valószínűleg szintén maga kitermelés költsége, mert most egy uncia arany talán olyan $1300-1400. Ugye erről tavaly előtt beszéltünk, hogy azért nem tud lejjebb menni ilyen $1500-1600 alá az aranynak az ára, mert alapból az előállítás olyan $1200-1300 volt akkor egy unciának. Tehát, hogyha az alá, vagy a környékére lemegy, akkor elkezdik bezárni az aranybányákat, és akkor nyilvánvalóan föl fog menni az ára.
Tehát ugye nyilván itt is növekedett ez, ugye növekedtek a bérek, növekedtek az energiaköltségek, és a többi, és a többi, és a többi. Közben ugye maga ott van a félelem is, hogy valójában ez nem lesz egy soft landing, ugye egy könnyű leszállás az Egyesült Államokban, hiába magasak a kamatok, a gazdaság nem fog úgy normálisan idézőjelbe megnyugodni, hanem egy nagyon komoly problémát fog jelenteni, és össze fog törni a gazdaság. Sőt, akár még az is lehet, hogy a kamat emelés is elkezdődött ebben a dologban beárazódni. Aztán ugye itt vannak az ETF-ek, amelyekben nagyon-nagyon sokat vásárolnak itt az elmúlt időszakban emberek, és ugye nagyon sokat vásárolnak ugye a cégek is, tehát ugye egy nagyon összetett vásárlás történik egyébként az aranynál, és egyre inkább abba az irányba megy mindenki, hogy féltik ugye a befektetéseiket, és illetve a pénzüket, és elkezdik kivenni a befektetésekből, és elkezdték aranyba rakni. Az idejében egyébként hát több mint 10%-ot, 14%-ot ment föl az arany, nem akarok hazudni, ha jól emlékszem, de lehet, hogy igen, 18%-ot ment föl, és hát egyre erősebb egyelőre az aranynak a szintje. Na, és a Ripple CEO-ja azt mondja, hogy idén szerinte a kriptópiac meg fog duplázódni, tehát 5 trillió dollár lesz az értéke az idei évben, amely szerinte azért fog megtörténni, mert hogy az Egyesült Államokban majd, ha minden igaz, nagyon komolyan jön a szabályozás, amely meg fogja a kriptopiacot regulázni, és így mindenkinek átlátható lesz. Ugye az elmúlt egy évben azért látszott, hogy az Egyesült Államok azért próbálja nagyon komolyan, ugye akár a Binance-t, akár ugye az FTX fiaskói után, meg lopásai, meg pénzmosás, terrorizmus, stb. Után azért nagyon komolyan elkezdte azt súlykolni, hogy van a kriptónak helye, de csak bizonyos szabályok között, és valószínűleg ugye ez lesz a történet, hogy meghagyják a kriptót, viszont nagyon komoly szabályozások vannak. Ugye Európai Unióban is vannak nagyon komoly szabályok. Lehet, hogy annál egy picit liberálisabbak lesznek az Egyesült Államokban a szabályok, de ugye az Európai Unióban is nagyon komolyan kezdtek el ugye ezzel kapcsolatosan ugye szabályokat bevezetni, és ugye hát magán a Ripple-nél ugye lesz majd a Ripple, vagy elkezdődött már a Ripple Stablecoin, amely, ha minden igaz, most már talán el is indult, és ugye idén, illetve ebben a hónapban lesz majd ugye a halving ugye a bitcoinnál, tehát ugye a fedezés, a jutalom fedezése, hogy szerint ezek mind-mind fölfelé fogják hajtani majd a kriptónak az árát. Majd ugye ez ki fog derülni. Na, és akkor beszéljünk Janet Yellenről, aki elment Kínába, és 9 hónap alatt egyébként ugye ez a második találkozó, amely azt mutatja, az Egyesült Államok nagyon komolyan hajlandó nyitni Kína felé, és Kína is hajlandó nyitni az Egyesült Államok felé. Ugye nem olyan rég, talán 1-2 hete Joe Biden és Xi Jinping beszéltek telefonon, ugye itt első körben ugye a gazdasági kapcsolatokról, aztán beszéltek ugye a fentanil válságról, amely hát Kínából indul, ugye illegálisan gyártják Kínában bizonyos cégek a fentanilt, majd eladják a mexikai drogkárteleknek, onnan becsempészik az Egyesült Államokba, és aztán ugye láttunk ezekről videókat, nagyon komoly problémák vannak ezzel kapcsolatosan. Maga a kínai kapcsolatoknak a megmentése azért elég érdekes, hogy pont a választás előtt kezd el jóra fordulni, mert hogy nagyon komolyan ugye Trump azt az oldalt képviseli, aki azt mondja, hogy nagyon komolyan meg fogják büntetni egyébként a kínaiakat, kivetnek rájuk különadót, és majd meg fogják regulázni a kínaiakat, miközben ugye Biden megpróbálja egy kicsit ilyen pro-kínai hangot megütni, és megpróbál az elmúlt néhány évnek a rossz, dolgát, döntését ugye visszafordítani, és megpróbálja kicsit Kínát magához közelebb húzni, ezáltal ugye próbál egy befektetői oldalról, meg egy átlagember oldaláról is egyébként élhető dolgot tenni, mert azt mindenki érti, hogy Kínában nagyon-nagyon sok minden készül, de hogyha elkezdünk rárakni 25, meg 30, meg 50%-os büntetővámokat, akkor, hogyha rendelek valami hülyeséget innen-onnan, vagy amonnan, vagy kell valami apróság Kínában, akkor annak föl fog menni az ára. És ha ezt az elnököt választom, akkor ez lesz. Ha pedig azt az elnököt választom, akkor ez nem lesz. Tehát ugye itt is próbálja magát teljesen szétválasztani ugye a két elnök, mert az egyik nagyon Kína ellenes, a másik pedig ugye nem Kína barát, de próbálja ezt a helyzetet valamilyen szinten megoldani, és nyilvánvalóan mind a két
fél megpróbálja a maga dolgai, meg a maga érdekkörei alapján ezt megtenni. Kérdés az, hogy sikerül neki. Na, és akkor érkezett egy felmérés, ahol azt mondják, hogy a kínai gazdaság idén 5,3%-kal fog növekedni, amint ugye normalizálódik az építőipari válság, amely jelen pillanatban még mindig uralja Kínát. És ugye itt vannak különböző felmérések, különböző elemzőktől, akik azt mondják, hogy igen, itt most jelen pillanatban Kína marad az a motorja egyébként az ázsiai gazdaságnak, amely itt az elmúlt időszakban ugye a növekedést hozta, és ezáltal ugye még most is az, mert nagyon komoly szerepet jelent, ugye, vagy nagyon komoly gazdaságot jelent Kína, és hát nyilván a környező országokkal vannak szerződések, alapanyagok, akár energiahordozókra, stb. Tehát ugye nagyon komoly lehetőséget képvisel Kína, és ez egy komoly gazdasági motor. Ami még érdekes, hogy most ugye a kínaiaknál van egy ilyen szemléletváltás, hogy ők egy gyártó országból át akarnak menni idézőjelben egy fogyasztó országba. És a kínaiak úgy döntöttek, hogy ugye nem csak a termelést és fogyasztást fogják megváltoztatni, hanem magát egyébként ugye az kínai embereknek a gondolkodását is, ugye ezt látjuk itt az elmúlt években, de Kína idén eldöntötte, hogy változtatni fog ezen hát mi egy gyártó ország vagyunk, ezért mint olyan országok, akik ilyen csóróbbak, meg butábbak, azok átjönnek ugye ide aksit gyártani, mert ott már nem akarunk aksit gyártani Kínában. Helyette inkább ugye szolgáltatásokat szeretnénk nyújtani a saját lakosainknak, úgy, hogy ezt kívülről finanszírozzuk meg, termékeket szeretnénk adni, amelyeknek gyártását szintén elviszük külföldre, és mi inkább egy fogyasztó ország szeretnénk lenni, tehát hogy a következő 10-20 évben Kína szeretne egy teljes szemléletváltást csinálni, ezáltal ugye meg fog változni a kínai embereknek az élete, ez a terv ugye a kínai kommunista pártnak, hogy egy fogyasztó ország szülessen, ne pedig egy gyártó ország legyen, és ugye Kínát is próbálják másként fölhelyezni a térképre, hát majd meglátjuk, az idő el fogja dönteni, hogy ez mennyire sikerül, vagy nem sikerül. És ugye, hogy ezt erősítsék, ugye a kínai Nemzeti Bank 69 millió dollárt adott ki különböző tudományos és technológiai fejlesztésekre, hogy támogassa az innovációt, és ugye ezzel segítse a kis és középes vállalatokat, de ugye folyamatosan tolják ezeket a fejlődéseket, vagy fejlesztéseket, ugye megpróbálnak a mezőgazdaságban is nagyon komoly hozamokat elérni, hogy minél jobban függetlenül tudjanak akár az Egyesült Államoktól, akár a többi országtól élelmiszer szintjén, és ugye nagyon komoly pénzeket fektetnek be. Én nagyon remélem, hogy ez nem olyan lesz, mint amilyen a chipfejlesztésre elment $1 trillió, amelynek kb. Semennyi nem ment chipfejlesztésre, viszont rengeteget költöttek belőle kurvára, meg kábítószerre, meg nyaralókra, meg kaszinóra, és hát aztán ugye meglett ennek a másik oldalon az eredménye, pár embert kivégeztek, de az $1 trillió nem került elő, és a chipek sem lettek meg, illetve a chipfejlesztések. Reméljük, hogy azért ez oda megy ez a pénz, ahova kell. Na, és Lengyelországban úgy néz ki, hogy maga Tuskék megnyerték a helyi önkormányzati választásokat, és nagyon komolyan elkezdték, ugye most már ugye a második körös, ugye nem csak ugye a kormányzati választást nyerték meg, hanem ezáltal ugye most sikerült nekik megnyerni az önkormányzati választást, tehát hogy a hatalom most már tud idézőjelbe összpontosulni, és viszonylag kevés lesz az ellenálló, ugye az előző brigádból, mert ugye itt nagyon komolyan megpróbálták, ugye, vagy nem tudom, hogy mennyire igaz, nem vagyok otthon a lengyel politikába, azért elég szélsőséges volt, és nagyjából a Fideszhez hasonlították egyébként nagyon sokszor az előző lengyel kormányt. Ugye nagyon fontos, hogy megkapta Donald Tusk kormánya az EU-tól azt a 137 milliárd eurót, vagy segélyt, amelyet korábban visszatartottak az előző kormányzat miatt, és most, hogy egyébként megnyerték az önkormányzati választásokat nagyon nagy arányba, így ugye el tud kezdődni az a változás, amelyeket szeretnének, és most nagyon sok minden át tud alakulni majd. Kíváncsian várjuk, hogy mi lesz ennek a folytatása. Na és Elon Musk a hétvégén bejelentette, hogy 8-án érkezik a robottaxi, amelyet már
nagyon sokszor megígért nekünk, meg önvezetést, 2015-ben már csak 3 évre van az önvezetés, a teljes önvezetés, aztán 2016-ban azt mondta, hogy most már csak 2 év múlva fog megérkezni a teljes önvezetés, meg jönnek a robottaxik 2020-ra, aztán ezekből nem nagyon lett semmi, most megint megígérte, hogy tényleg most már jön a robottaxi, és 8-án be fogják ezt jelenteni, ha minden igaz, vagy megtudjuk a részleteket. Reméljük nem egy dátumot fogunk kapni, hogy majd lesz valami, és nem kamufelvételeket, mint 2016-ban, hogy tud az autó vezetni a betanított pályán, hanem tényleg valóságot fogunk látni, ha kiderül ez a történet. Na, hát ennyi lett volna már a hírek. A vodnézőknek köszönöm szépen a figyelmet, és kellemes napot kívánok nekik!